Nézzük meg azt a Dellt, amit az előző részben említettem, ugye, hogy nem működik a videókártyája, leteszteltem már, viszont szeretnék valamit kipróbálni, még mielőtt arra kerülne a sor, hogy forrasztanánk, azaz folyasztanánk, újra flow-olnánk. Megmutatom, hogy mink van eddig, és utána megnézzük, hogy mit szeretnék kipróbálni. Meglátjuk, hogy a teória működik-e. Én ezt már leteszteltem, és alapvetően teljesen jól működik, egészen addig, amíg az AMD videókártyának föl nem kerül a drivere, utána meghűl, tehát nem lehet bekapcsolni sem, kifagy az egész, és egészen addig, amíg a BIOS-t újra nem indítod, vagy safe módban nem törlöd le róla a DDU-val a videókártya drivert, addig nem működik. Na most, hogy mit szeretnék kipróbálni, kicsit nehézkes mutatnom a kijelzőt, mert eléggé hülye helyen van a töltője. Úgyhogy megpróbálom így. Csak ezért nem fogom bedugni a capture cardot. Szóval, mit csináltam, hogy meggátoljuk. Device Managerben letiltottam a kártyát, hogy biztosan ne installálja föl a legújabb drivert, ugye Windows szeret automatikusan drivereket felrakni. Most oké, ezt kikapcsoltam, de jobb félni, mint megijedni. Szóval ez le van tiltva, a beépített működik. Nagyon fontos, ugye, hogy a laptop maga alapvetően funkcionál. Úgyhogy nézzük meg, hogy mit kezd ezzel a csomaggal. Viszont ehhez előbb szét kell szednünk a laptopot, ugyanis kicsikét át kell kábeleznünk, és előbb ezt helyet kéne csinálni. Úgyhogy ezt gyorsan meg is teszem. A szétszedést odáig nem mutatom, hogy csavarok, egyéb mi más, viszont az összeszerelés ez nagyon vicces lesz szerintem. Nézzük! Semmi extra amúgy, az i7-es processzor, itt van a GPU benne, nem tudom mennyire lehet látni, így egy kicsit jobb. Tehát az i7-es, a GPU, ami halott, nagy betűkkel halott. Ezt még a tesztelés előtt, közben, után, mögött, fölött újra pasztáztam, meg kipucoltam, de hát semmi különbség nincsen a között, az állapot között és a most között. Mit is kell csinálnunk ezzel, hogy működjön, vagy egyáltalán, hogy mi ez? Szóval ez a kis kínai találmány arra szolgál, hogy egy PCI Express lane-t hozzunk létre, egy mini PCI-ból ebben az esetben, ugye ezzel a kábellel jött. Háromféle módon lehet használni, attól függ, hogy melyiket rendeli az ember, lehet mini PCI-ba, Express cardba, ami ezen a boardon amúgy van, tehát ezt is lehetne használni hozzá, és M2 keybe még bele lehet dugni, vagy még kisebb PCI-ba is, ahogy nézem, van átalakító hozzá. A lényeg az, hogy nekünk a mini PCI verzió, tehát a lényeg az, hogy nekünk a mini PCI verzió van, ugyanis ezt a legegyszerűbb bedugni az ilyen régebbi őskövületekbe. Mondjuk a Dell az pont egy biztonságos választás, azért, mert sokkal régebbi laptopok lehet, hogy nem bootolnának, hogyha ez be lenne dugva. Ezzel van talán a legtöbb esélyünk az összes laptop közül, meg hát amit olvastam róla. A Lenovo például pont nagyon nem szereti, hogyha valami olyasmi van beledugva itt a mini PCI portba, amit ő nem támogat, és ezt a BIOS teljes mértékben lockoutolja, tehát hogy kizárja az egészet. A Dell esetében viszont, mutatom, eléggé jackpot, ugyanis nem egy, nem kettő, hanem 3 darab PCI, tehát mini PCI port van rajta. Ezért nagy valószínűséggel, ha csak BIOS-ban letiltjuk, ugye a VLAN vagy ő neki a portját, akkor vele fog tudni kommunikálni ez a drága kis szerkezet. Úgyhogy ide kéne bevarázsolnunk a kártyát valahogy.
Na most ugye ennek az lenne a lényege, hogy nagyon stabilan benne legyen, le legyen csavarozva. Tehát ugyanúgy, ahogy a Wi-Fi kártya is itt le van csavarozva, ennek is ezen a lényege. Na most itt a legközelebbi lecsavarozási pont az ehhez tartozik, hozzá nincs. Úgyhogy egy kicsikét mokolni fogunk. Ugyanis valahogy be kell játszani oda. És lehet, hogy hülye megoldás, de a hülye megoldás, ha működik, akkor mégsem annyira hülye megoldás. Próbálom úgy tartani a kábelt, hogy ne törjön, ne csavarodjon, semmi baja ne legyen, mert nagyon érzékeny. Szerintem itt még lesz esélyünk. Hozok egy fülpiszkálót. És az lenne a lényeg, a fülpiszkálóval le tudjuk fogatni, úgyhogy nagyjából vízszintesbe maradjon a kábel, hogyha leragasztom. Nagyjából így. Nagyon nehéz ezt videózni is közben, úgyhogy látszódjon is, de megpróbálom. Tehát ugye alapból, ha nincs leszorítva, így el, és ennek így kéne állnia. Úgyhogy ezt tudjuk orvosolni hozzá. Megpróbálom leragasztani valahogy. És már ki is csúszott közben. Ez így nagyjából jó is lesz. És hogyha ezt ide rakom, és leragasztom, akkor talán meg is fogja, amíg még leragasztom. Közben persze ügyelve arra, hogy nem csúszott ki a foglalatból. Uram, atyám. Iszonyatos jank. Mikre nem jó a maszkoló ragasztóni. És még itt elől is megragasztom, nehogy megcsavarodjon, miközben átfordítom. Azt hiszem, hogy ez elég stabil lesz. Kéne egy USB port is itt oldalt. Megpróbálom úgy, hogy nem. Jó, így marad, kész. Nézzük, hogy működik-e. Igazából ezt a ragasztót átmozgattam inkább ide, mert azonnal elengedte, hogy megemeltem a laptopot. Megpróbálom átfordítani, úgyhogy benne is maradjon. Szuper. Szóval, ugye itt van ez a kis szar kábelünk, és egy HDMI-be végződik. És most jön a tényleges kihívás, hogy ezt hogyan fogom kamerázni. Úgyhogy szerintem átváltunk a széles látószögre. Nagyjából így lehet is látni. Szóval kell hely a videókártyának. Ezt nem tudjuk berakni, ugye nincs helyünk. Egyszer egy töltő. És hozom a többit. Egyszer, ugye szükségünk lesz rá, ami ismerős lehet, aki nézi a csatornát az eleje óta, az egyik RX 580-as X bányászkártya. Milyen jó, hogy kettő van belőle. Aztán kelleni fog egy tápegység, ugyanis egyszer a videókártyának kell ugye az 1x8 és az 1x6 pin, meg ezzel az átalakítóval, ami jött ehhez, meg kell hajtanunk magát a foglalatot, és ez az egyik legtisztább módja, úgyhogy ne kelljen még egy adapter, úgyhogy ezt fogjuk még bedugni. És ezt valahogy el kéne rendezni, úgyhogy élhető is legyen, nagyjából az asztal. Uram, atyám.
katasztrófa. Jaj. Na, így jó lesz. Szuper. Fontos egyébként a menete az összekötésnek a laptoppal, hogy mindennek előbb ebbe bele kell lennie csatlakoztatva, dugva, tök mindegy, és be kell, hogy legyen kapcsolva a tápegység, aztán csak utána a laptopot benyomni. Ugyanis, ugye, ahogy említettem, nagyon sok BIOS, főleg a régebbi laptopoknál nagyon macerás azzal, hogy ami a mini PCI portba van bedugva, fölismeri-e egyáltalán, vagy elindítja egyáltalán a videókártyát. Ez most nagyon hamarosan ki fog derülni, hogy nálunk ez hogyan sikerül. Lehet, hogy kell majd BIOS-ban is állítgatni, de ezt mindjárt megnézzük. Szóval kell egyszer ez az átmókolt 8 pin, amiből csak 5 darab van bedugva. Aztán kell egy videókártya. Jó, megáll. Oké, megáll. Szuper. Ezt kicsikét átmozgatni, mert nem lesz elég helyünk. Jó, így szuper. Stabil. Oké. Kell a táp a videókártyához. Ezek a kábelek, öcsém. Pokolba ezekkel a kábelekkel. Ki kitalálta ezeket a moduláris csatlakozókat? 8 port kell? Rakjál hozzá még egyet. De ha nem jól rakod oda, kiesik. Ennek is kéne egy kábel. Ami közben itt is van. Sima kettle cord. Nem tudom, hogy hívják ezt sem magyarul. Sajnálom. Próbálj kis távot hagyni a videókártya és a táp között, hogy ne fűtsék szét egymást. Na, ez is be van dugva. Mit felejtek el? HDMI kábelt a monitorba. Az is nagyon fontos, hogy előre legyen bedugva, hogy egyáltalán esélyünk legyen arra, hogy felismerje a kártyát a gép, és másképp nagyrészt nem fog bootolni vele. Jó. Még ide készítek egy netkábelt. Ez pedig, ha jól emlékszem, itt van. Ups, alulra. Oksi. Tápbekapcs. Jó. És hogyha mákunk van, akkor elméletileg neki már világít a felirata. Ha elindítjuk a laptopot, és közben szétesünk, és kéne valami támaszték alá, mert tudom, hogy melegedni fog. Jó, lássuk a medvét. Próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon is. Bekapcsolt a táp is, és a videókártya is. Ez eddig nagyon jó jel. Van-e képünk? Ott eddig van. Inputot írt. Ez az. A felhasználó név még mindig olyasmi, amit nem kéne mutatnom. Úgyhogy mutatom most, hogy mit látunk. Ezt a kijelzőt kikapcsolom, mert ez csak megtévesztő. Tehát, hogy a laptop, mutatom, tehát erről megy. Zseniális. Szóval, következő a haditerv.
mivel még így is alig lehet látni, hogy mi történik. Rakok rá egy drivert, aztán átrakom másik szögbe a kamerát, hogy lássuk, hogy mi történik. Na, ezzel közben meg is vagyok. Kéne egy USB vissza, ezt kiszedtem közben. Próbálom mutatni. Nagyjából egyenesen. Tehát még mindig a laptopról megyünk, még mindig ezzel a videokártyával. És ez nagyjából azt fogja bizonyítani, hogy fel fog pörögni, miközben megy a játék. Nem tudom, mennyire lehet látni majd, de remélem azért olvasható lesz. És szeretnénk Rezi 2-vel kipróbálni, ugyanis ez eléggé GPU heavy. Mondjuk amúgy az alaplap, amúgy a processzor is teljesen kompetens, ami ebben a gépben van egy 4. generációs i7, tehát teljesen jó. Ezt még gyorsan bemutatom, miért nekiállunk. Mit lát? Szóval i7, 4. generációs, 16 GB RAM, SSD, jada, és az RX 80. Ezzel van dolgunk. Maradjunk úgy, hogy lehessen látni a videókártyát. Szuper. Ezt közben átállítottam 1080p-re, meg szakadjon meg a Windows. Ezt közben átállítottam 1080p-re, meg hogy nagyjából elviselhető grafikai beállításokra. Nem kellett lemennünk lóra, hát teljesen kompetens kártya. Annyi, hogy ugye ez a link, amit ez az adapter kínál, 16-szor, meg 32-szer helyett, meg 120-szor helyett egyszeres. Maximum 2, attól függ, hogy milyen kábelről van szó. Na, közben lehet látni, hogy a videókártya elkezdett több feszültséget húzni, ezért bekapcsolt a hűtője a tápnak, és elméletileg hamarosan neki is be kéne kapcsolnia. Elfelejtettünk Afterburnert indítani, ugye? Ja, ezt gyorsan bekapcsolom, hogy lehessen látni mi. Jó. Köszi szépen. Szenvedünk. Ezt is már előre bekonfigoltam még a másik gépnél, csak át kellett húzni az egészet. Rajta volt minden beállítva szépen. Na most az RTT elindult? Nem. Jó. Azt is elindítjuk. Közben ugye ő is bekapcsolt. És akkor nézzük, hogy van-e kijelzésünk. Na, ott is vagyunk. Ja, most már remélem, hogy hihető, hogy erről futunk. Ezért kicsit nagyítunk a képernyőre, hogy lehessen is látni. Próbálok itt a nagy kábel rengetegben manőverezni az egérrel. Na. Amúgy egy teljesen játszható 60 fps körül vagyunk. Még így is, hogy csak egyszeresen megy a kártya, tehát hogy nonsense. És nem kellett lecsavarni teljesen. És milyen beállításokon vagyunk. Grafika, tehát 1080p, ráraktam egy Super Resolution, de balanszba csak. Ki van engedve az FPS, Medium High, Medium Low, csomó mindenben van kapcsolva. Szerintem nagyjából hasonló ahhoz az élményhez, amikor a játékot kiadták és az akkori Radeon kártyámmal. 7980 lehetett, vagy tököm tudja mi volt a neve. Én azzal játszottam, kb. Hasonló lehetett. De amúgy egész jól bírja. Most egy kicsit dippelt, de nem tökéletes. Működik. Úgyhogy érdekes.
hogy mikre képes egy ilyen kis kínai szerkezet. Ami amúgy nem olcsó, ezt hozzá kell tennem. Ez egy kicsikét drágább, hiába AliExpress meg társairól kell megrendelni. De úgy tűnik, hogy végzi a dolgát. Nem is kicsit. Tehát azzal a videokártyával, ami ugye alapból bent van ebben a laptopban, ezt el sem lehetett volna képzelni, amit le kellett tiltanom, hogy nehogy véletlenül is megbolonduljon még egyszer a Windows. Tehát még mindig mutatom, hogy ott van a kártya, és le van tiltva. Lehet egyébként, hogy ezt a laptopot így hagyom, ahogy van, és nem próbálom meg újra forrasztani. Lehet, hogy felesleges, vagy csak még több kárt tenne benne, főleg, hogyha működik ezzel a gyönyörűséggel.